Sziasztok! Készítsünk el együtt egy kopogtatót, fűzfa vessző alapot fogok használni, és erre kötési technikával fogom rögzíteni a műnövényeket. Ez a drót most egy kicsit vastag, ez most szerintem 0,8-as, elég a 0,6-os. Alá megint lágyítom ilyen szizálszerűvel. Igen, itt fúj ki a szél, viszont nagyon jó idő van. Jó, akkor most de jó ötlet. Ragasztva fogom belerakni a egyéb alapanyagokat, ilyen mezeibb legyen az egésznek a hangulata. Nehéz abba hagyni. Jó, és ilyen lett. Szerintem tényleg mezei, nagyon szép. Még egy ilyet tudtok rendelni, hogyha szeretnétek ti is hasonlót. Úgyhogy ha szeretnétek ilyen ajtódíszt, akkor írjatok üzenetet. Sziasztok!